Amikor a bolyban besötétednek a bábok, rá néhány napra ki is kelnek az első dolgozók. Ilyenkor meguglik a kolónia élelemigénye, ezért adjunk nekik friss táplálékot. Az első dolgozók még nem igazán járnak ki a bolyból, inkább a királynőnek segítkeznek az utódok nevelésében. Viszont a kémcsőben megtalálják majd a szükséges élelmet, ezért az első dolgozók kikelése után továbbra is a kémcsőbe etessünk. A legtöbb hangyafaj rendelkezik közösségi gyomorral, így azt a táplálékot, amit az egyes dolgozók elfogyasztanak, a bolyba visszatérve szájon át meg tudják osztani a társaikkal és a királynővel. Meg tudjuk állapítani, hogy egy boly mennyire jól táplált, ha megnézzük, mennyire van megduzzadva a potrohuk. Ha annyira teleették magukat, hogy a lemezkék szétválnak és csíkok jelennek meg a potrohon, akkor biztosak lehetünk benne, hogy bőséges élelmet kaptak, és az egyes dolgozók rengeteg tápanyagtartalékkal rendelkeznek, amellyel a boly egészét táplálni tudják. Ez egy nagyon hatékony túlélési stratégia a hangyáknak, hiszen így nem kell minden egyednek, legfőképpen nem a királynőnek kijárnia a fészekből táplálkozni. Tudom, hogy amikor kikeltek az első dolgozók, akkor már mindenki alig bírja kivárni, hogy beköltöztesse hangyáit egy formikáriumba, de ne felejtsük el, hogy az első időszakban türelmesnek kell lennünk. Minden dolgozóval nő a kolónia túlélési esélye, viszont amíg nincsenek elegen, addig ne tegyük őket indokolatlanul nagy helyre. Ilyenkor csak annyi a dolgunk, hogy továbbra is etetjük és takarítjuk őket, bár ekkor már jóval körültekintőbben kell végezni ezeket a műveleteket, hogy közben ne zaklassuk fel őket rezgésekkel és ne szökjenek ki a dolgozók a csőből. Itt már előfordulhatnak bizonyos védelmi mechanizmusok a hangyák részéről. Néha lefedik vattacsomóval vagy szeméttel a mézet a kémcsőben, és így megóvják magukat attól, hogy beleragadjanak. A kémcső végleges kinyitására akkor jön el az idő, amikor már annyian vannak benne, hogy nem győzzük etetni őket. Ez minden fajnál más egyedszámot jelent, nagyobb fajoknál lehet, hogy már 10 dolgozónál igénylik a nagyobb helyet, míg kisebb fajok lehet, hogy csak 50 vagy 100 főnél. Viszont már korábban is említettem, hogy a kisebb fajok gyorsabban szaporodnak, tehát időben lehet, hogy ők hamarabb elérik a 100 főt, mint a nagyméretűek a 10-et. A legnagyobb testű fajok könnyen lehet, hogy mindössze csak 5 dolgozóig jutnak az első évben. Ha tehát etetéskor már félő, hogy kiszöknek, akkor nagyobb helyet igényel a kolónia. Ez esetben 2 lehetőség áll előttünk. Vagy áttelepítjük őket egy kisméretű, L-alakú farmba, vagy áttérünk a szabad kifutós hangyatartásra egy nagyobb méretű, kifutós farmban. Kattints, hogy melyik opción haladjunk tovább.